Mikor? Meghalt. Kicsoda? Nem ismered, te egyáltalán nem ismered. Az én földim volt, pár perccel ezelőtt halt meg. A hozzátartozói látni akarják. Légy szíves, feküdj az ágyba. Micsoda? Nézd, az apja, az anyja, az öccse idejöttek az Egyesült Államokból. Tudják, hogy haldoklik. És most mit akarsz tőlem? Haldokolj egy kicsit. Várj pár perc, az egész elmennek hamar. Jó szerint. Azért utaztak szegények annyit, hogy lássanak haldokolni. Mit beszélsz? Én nem haldoklom. Hogy ne haldokolnál? Mindnyájan haldok. Rájönnek a csalásra. Ezek azért jöttek, hogy a fiúkat lássák. Tetszik, nem kapnak mást. Az egyik haldokló fiú épp olyan jó, mint a másik. Doki, ez nem fog menni. Ugyan, ezek az emberek hosszú utat tettek meg. Az öregektől valahogy mindig úgy meghatódom. És ha elkezdenek sírni? Abban biztos lehetsz, sírni azt fognak. Én majd figyelek az ajtónál, és ha meleg lesz a helyzet, számíthatsz rám, véget vetek a jelenetnek. No nem, Doki, én ezt nem csinálom. Ha teljesíted a kérésemet, én viszonzom neked. Akkor leszerelsz? Tudod, hogy azt nem tehetem. Nem töltetsz ki egy papírcetlit arról, hogy elborult az elmém, hogy teljesen bediliszte? Persze, kitölthetek. De itt van a csapda. A 22-es csapdája. Úgy van. A vezérkarnak jóvá kell hagyni a döntésemet, de nem hagyja jóvá. Engem meg visszavezényelnek frontszolgálatra, és akkor mehetek Óceániába rothadni. Úristen, itt vannak. Kezd el a haldoklást. Tedd meg a kedvemért. Elintézem, hogy Rómába mehess rendkívüli eltávra. Szörnyen néz ki. Mert beteg papa. Harvey? Az én nevem Yossarian. Azt mondja, Yossariannek hívják. Yossarian? Nem ismersz meg? John vagyok, az öcséd. Nem tudod, ki vagyok. Dehogy nem, az öcsém vagy, John. Megismert papa. Yossarian, itt van a papa is. Köszönj a papának, Yossarian. Hello, papa. Hello, Harvey. Yossarian a neve, papa. Szörnyen néz ki. Nagyon beteg, papa. Az orvos azt mondta, meg fog halni. Harvey. Mama, Yossarian a neve. Úgy látszik, már képtelen emlékezni. Nem történt semmi baj. Ő hívjon Harveynek, ha jól esik neki. Harvey. Igen. Ne aggódj, egy-kettőre rendbe jön minden. Tudom. Egyenesen New Yorkba jöttünk. Féltünk, hogy nem érünk ide idejében. Idejében mi ez? Hogy lássunk, mielőtt meghalsz. Számít az már valamit. Nem akartuk, hogy egyedül legyél, amikor meghalsz. Számít az már valamit. Azt hiszem, félrebeszél. Mindig ugyanazt ismételgeti. Harvey. Ő nem Harvey, mama. Ő Yossarian. Számít ez már, ha meghal.